Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ez egy 4 epizódos sorozat második része most. Az előző részben a szótanulás volt a téma, most pedig arról fogok beszélni, hogy szerintem hogyan érdemes nyelvtant tanulni, hogy érdemes nyelvtani magyarázatokat és táblázatokat használni, és hogy nem. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSissi. Először szeretném megosztani a legeslegkedvencebb idézetemet Lomb Katótól. Aki nem tudná, Lomb Kató több mint 16 nyelven beszélt, az elsők között volt tolmácsfordító a világon. Na, és Lomb Kató azt mondta, hogy a nyelvből tanuljuk a nyelvtant, nem a nyelvet a nyelvtanból. Ez elsőre lehet, hogy egy kicsit bonyolult, egy kicsit komplikált, de az a lényeg, hogy az első helyen van a használat, és a második helyen van a nyelvtan. Jó, hogy vannak nyelvtani magyarázatok, jó, hogy vannak táblázatok, jó, hogy vannak tankönyvek, de mire akarod használni azt a konkrét nyelvtant? A nyelvtanulás nem úgy működik, hogy először elméletben megtanulod az összes nyelvtani szabályt, és majd utána fogod tudni használni. Megosztok egy saját példát, hogy én hogy szoktam nyelvtant tanulni. Nekem is van 2 spanyol könyvem nyelvtani magyarázatokkal, de nem úgy használom őket, hogy jó, ma megtanulom a múlt időt, mert miért ne, és csinálok sok drillezős feladatot. A drillezős feladat az, amikor van egy mondat, és hiányzik egy szó, amit helyes formában be kell írni. Ilyen tipikus munkafüzeti feladat. Ez is abszolút lehet hasznos, és lehet jól használni, de szerintem a legtöbb ember nem jól használja, cél nélkül használja. Na, mondom a saját példámat. Szóval nekem van egy beszélgető partnerem, aki szintén tanár, és heti egyszer beszélgetek vele spanyolul, néha hétközben pedig hangüzeneteket küldünk egymásnak. Én tudatosan figyelek arra, hogy ő milyen nyelvtani szerkezeteket használ, és ha már mondjuk 5-ször használt valamit, amit nem teljesen értek, akkor azt megnézem a könyvben. Akkor gyakorolom a formát egy kicsit, mert észrevettem, hogy hoppá, ezt gyakran használja a barátom, és szeretném érteni, mit mond. Vagy például, ha észreveszem, hogy már többször előfordult beszélgetés közben, hogy azt akarom mondani, hogy remélem minden rendben lesz, ami spanyolul a subjuntívó mód. Ez ugyanolyan rémálom nyelvtana a spanyolul tanulóknak, mint a magyarul tanulóknak a felszólító mód. Akkor ezt a kifejezést megtanulom. Nem kell mindent megtanulni a subjuntívó szerkezetről, struktúráról. Még nincs rá szükségem az én szintemen, sajnos. Kicsi lépésekben lehet hozzáadni. Megtanulom azt, hogy a remélem, hogy, ojalá que kifejezés után spanyolul a subjuntívót kell használni. Magyarul is sok kifejezés van, ami után felszólító módot kell használni, például, de nem kell memorizálnod az egész listát. Attól nem fogod tudni jól használni azonnal. Kis lépésekben fókuszálj a használatra, és figyelj az inputra. Figyelj arra, hogy mit hallasz, mit olvasol. Ha épp a te szinteden, a te élethelyzetedben érdekesnek és hasznosnak tűnik valamilyen nyelvtan, akkor nézz utána, akkor próbáld meg gyakorolni. Azt, hogy te most azonnal mindent akarsz tudni, azt sajnos el kell engedni. Biztos te is tapasztaltad már, hogy amikor munkafüzeti feladatokat kell csinálni, akkor tökéletes a nyelvtanod, de beszédben nem tudod jól használni, vagy nem jut eszedbe a végződés. Na, ilyenkor a megoldás nem az, hogy még több feladatot csinálsz, ami eddig sem működött. A megoldás az, hogy más módszert keresel, ami működni fog. Ezért a drillezős munkafüzeti feladatok helyett azt javaslom, hogy inkább elemezz szövegeket,
a szintednek megfelelően. Ez lehet a podcastom is például, Patreon tagok le tudják tölteni a leíratot, minden ott van egy helyen, nem kell azzal foglalkozni, hogy az interneten vagy egy könyvben keresgélj, hogy mit tanulj magyarul. A podcast egész szövege nyelvtan. Tele van mindenféle nyelvtani formával, és igazi élőbeszéd. A2-es szinttől tökéletesen lehet használni önálló magyar tanuláshoz. Ha már magasabb szinten vagy, akkor filmek, videók, anyanyelviekkel való beszélgetéseket is analizálhatsz, elemezhetsz. Figyelj, írd le néhány számodra hasznos, érdekes mondatot, és nézd meg, hogy mi lehet a szabály. Van-e szabály? Az első a nyelv, és utána jön a nyelvtan. Sokan egyébként azt is javasolják, hogy egyáltalán ne tanulj nyelvtan, csak beszélj. Ha nekik, vagy neked ez működik, akkor tök jó. Tényleg az a lényeg mindig. Én így kezdtem spanyolul tanulni, hogy csak beszéltem, és ezért nekem az a tapasztalatom, hogy jobb az arany középút, mert sok nyelvtani hiba tud rögzülni. Lehet, hogy sok mindent rosszul jegyzel meg, ha csak beszélsz. Az a fontos, hogy az első helyen legyen az input, a kontextus, és utána jöhet a nyelvtan. Például, ha az a célom, hogy elmeséljem a mexikói férjemnek, hogy milyen volt a napom, akkor nem fogom megtanulni az egész múlt időt. Az én életemhez releváns szavaknak fogom megtanulni a múlt idejét, én formában, egyes szám első szemében. Később jöhet a többi, első körben, ez bőven elég. Az én szintemen nekem erre van szükségem, is kész. Régen, sok évvel ezelőtt mindig ilyen terveket írtam, hogy ezen a héten a múlt időt gyakorolom, a következő héten a jövő időt, utána a felszólító módot, és így tovább. A legtöbben így gondolkoznak, ami teljesen normális, mert több 10 évig így tanultuk az iskolában. Ha így működik neked, és elégedett vagy, és folyamatosan fejlődsz, akkor tök jó, csak így tovább. De nem mindenkinek működik ugyanaz, és lehet máshogy is megközelíteni a dolgokat. Ha változást akarsz, akkor valamin változtatni kell. Na, nagyon bölcs lettem itt a podcast végére, úgyhogy itt befejezem. Ha hasznosnak találtad ezt az epizódot, akkor hagyj egy szívecskét a kommentekben. A következő részben pedig arról fogok beszélni, hogy szerintem hogy érdemes a beszédet gyakorolni, és egy új izgalmas beszédfejlesztő kurzusról is fogok mesélni, ami februárban indul. Úgyhogy nem sokára találkozunk a következő részben. Addig is további szép napot!